Üdvözöllek titeket, sziasztok, Rambópunk vagyok, és ahogy a múltkor megígértem, most meg fogjuk tanulni, hogy kell az automata üzemmódból kilépni. Azt azért előtte hozzá kell tenni, hogy mostanában mind az okostelefonok, mind a kamerák nagy része automata üzemmódban is elég jó munkát végez, de ettől függetlenül nem árthat, hogyha tudjátok, hogy bizonyos beállítások mit jelentenek, mit akarnak, miért is fontosak ezek. Következőt fogjuk tenni. Fogunk egy kamerát. Először a kijelzőjén megmutatom élő módba, hogy egy beállítás mit is jelent, majd azután beszélek róla még egy kicsit, majd azután a számítógépen folytatjuk, és megmutatom, hogy gyakorlatban mit is jelentenek ezek a beállítások. De most teljesen jogosan kérdezitek, hogy hát maradj otthon, hogy fogom megmutatni nektek, hogy kell villamosokat fotózni, vagy buszt, vagy egyebek. De ehhez most van egy kis segítségem, ami nem más, mint nem ez a vérnyomásmérő. Egy játékvillamos. Na, itt mutatnám be a beállításokat a manuál üzemmódba. Az első fele az expozíciós háromszögnek. Az expozíció az, hogy mennyire fényes tulajdonképpen egy kép. Ez a záridő. A záridő minél rövidebb, annál sötétebb a kép, mint látjátok. Minél hosszabb, annál világosabb, annál több ideje van a szenzornak adatot gyűjteni. Akár több másodperc is lehet, ilyenkor szokott előfordulni azok fénycsíkok, amiket láttok. Azt viszont csak állványról tudjátok lőni, mert ha kézben tartjátok a készüléket, amikor megnyomjátok az elsütő billentyűt, akkor kicsit beremeg a így a készülék, és emiatt elmosódik a kép, ha nem elég gyors az záridő. Először is záridő, tehát záridőről nagyon sokat lehet hallatok hosszú záridős képekről. A záridő tulajdonképpen nem más, mint hogy a szenzor előtt a zár mennyi ideig van nyitva. Magyarán mennyi ideje van a szenzornak fénygyűjtenie. Ha láttok olyan képeket, amit az előbb is említettem, hogy fénycsíkok vannak rajta, azok általában hosszú záridős képek. Ám de ahhoz, hogy hosszú záridős képet jól tudjál rögzíteni, általában kell egy stabil felület. A kezed nem stabil, hiába gondolnád azt, ezért is van az, hogy bemozdulás történhet. Minél jobban be vagy zoomolva egy kamerán, annál könnyebb bemozdulni, hisz annál jobban mozdul a képed is, minél inkább messzire nézel. Ezen felül, mivel mi szeretünk közlekedési eszközöket fotózni, nem árt arra is odafigyelni, hogy a jármű maga sem mozduljon be. Erre vannak trükkök. Szemből, ha valami közeledik, az nem egy olyan gyors mozgás, mint ha ugyanezzel a tempóval oldalról megy. Magyarán, ha szemből fotózol le egy járművet, akkor rövidebb záridőt is, hosszabb záridőt is megengedhetsz magadnak. Magyarán több fényt tudsz bejutatni a szenzorba, ezáltal tisztább képet fogsz nyerni. Na gyerekek, akkor nézzük az első példát, ami nem más, mint a záridő. Betöltöttem a képeket, és meglátjuk, hogy mi mit tesz akkor a képeinkkel. Tehát először is, ez az első kép. Itt látjátok záridőt. 1/15 másodpercnyi záridőnk volt, relatíve fényes a kép. Ha feljebb vettem a záridőt 1/40-re, akkor sötétebbé vált a kép. És ha hosszabb záridőt lőttem, 0,6 másodpercet, akkor meg is történt ez a bemozdulás, amiről beszéltem.
Szerintem ilyet már láttatok, sőt, akár saját magatok is készíthettetek ilyen képet. Ezt azért illik elkerülni, mert ez így egy kész katasztrófa tud lenni. A második fele az expozíciós háromszögnek az úgynevezett rekeszérték. Ez az objektívtől függ. Mint látjátok, egyre inkább elkezdi sötétíteni a képet, ahogy egyre inkább zárok össze. Gondolhatnánk, hogy akkor tök jó, akkor amennyire tudjuk, levesszük, és olyan fényes lesz a kép, amennyire csak akarjuk. Na, először is a alacsony rekeszszámmal rendelkező gépek, objektívek ritkák, drágák. Másik probléma meg az, hogy minél alacsonyabb ez az f-szám, például f1,8, annál kevesebb dolog van fókuszban. Tehát jelen helyzetben csak a villamos, a mögötte lévő szekrény, ami körülbelül 20 centire van tőle, egyáltalán nincs fókuszba. Magyarán, ha például tájképet akartok lőni, akkor akár F8-ig, sőt, inkább 11-ig, és akár 16-ig is föl kell menni, ami sötétíti a képet. Természetesen, ha este akartok mozgó tárgyat fotózni, akkor nincs mese, annyira le kell menni, amennyire tudtok. És mivel van egy ilyen régi típusú vintage objektívem, meg tudom nektek mutatni, hogy a rekesz is takar. Látjátok, egyre inkább elrekeszeli a fényútját. Ugye minél kevesebb fényet engedve, annál sötétebb a kép. Viszont ugyanúgy, mint amikor ti a szemetekkel hunyorogtok, ugyanúgy itt is a fókusz javul. Közben elment alap, úgyhogy kicsit sötétebb lesz a felvétel. Rekeszérték volt ugye a következő. Mutatom még egyszer, elég látványos. A rekesz nem más, mint az objektíven az árás mértéke. Minél jobban ki lehet nyitni a rekeszt, tehát minél alacsonyabb az úgynevezett f-szám, annál több fényt tud beengedni. De minél alacsonyabb az f-szám, annál inkább tapasztalni fogjátok, hogy a háttérben lévő dolgok elmosódnak, még akkor is, hogyha relatíve messze vagytok a járműtől, vagy bármitől, amit szeretnétek lefotózni. Ettől függetlenül este elengedhetetlen, hogy a rekeszt kinyisd, amennyire tud, hisz a jármű mozog, az ISO-t nem akarod felemelni, erről már mindjárt beszélünk, hogy miért, és azért ez annyira nem vészes, sőt, egészen érdekes, különleges látványt nyújt a képnek. Az elmosódás annak a függvénye, hogy mekkorára tudod ezt a rekeszt nyitni, és a másik nagyon fontos összetevő, hogy mekkora a szenzor, amivel dolgozik a kamerád. Tehát a mobiltelefon kamerája, amivel relatíve kicsi a szenzor, annak nem lesz olyan erős mélységélessége, ugye depth of field, ahogy az angol hívja, míg egy crop szenzoros kamerának már egészen szép lesz, míg egy full frame kamerának meg már aztán olyan gyönyörű háttér elmosása lesz, amit más nem nagyon tudja fölvenni a versenyt. Tudom, a telefonoknál van a portrait mód, ahol szoftveresen elhomályosítják a hátteret, de ha egy idő után jobban megnézed, rájössz, hogy ez azért nem az idő. És még egy dolgot érdemes itt megjegyezni, még az elején, amikor tanultam fotózni, nyilván én is egyből f-számot le, mert minél fényesebb a kép, ugye annál jobb. Csak hogy a hátterem relatíve messze volt egy Nostalgia villamostól, mégpedig a 6264-estől, azt hiszem. És a budai várat akartam nyilván a háttérbe, viszont a nagyon alacsony f-szám miatt az egész háttér eléggé csúnya, homály, nem lett az igazi, tényleg nem. Ezt azért személyesen ki kell tapasztalni. Még telefonokhoz még visszatérve, ott még láthatjátok, hogy már megadják manapság, hogy a főkamera f1.7, és akkor a szuperszéles, vagy szuperszéles f2.4-es rekesszel rendelkezik, de azért mégse lesz ez a természetes mélységélessége, mint mondjuk egy dedikált kamerának.
Ez, ahogy elmondtam az előbb, a szenzor méret miatt is van, bár manapság már ugye egyre nagyobb szenzorokat raknak a telefonokba is, ezáltal már kevés mélységélességet ott is el lehet érni. És akkor a második téma az F-számnak a változtatása, hogy változtatja a dolgokat. Mint látjátok, ez itt F5,6. Kicsit a beállításokat át kellett állítanom, hogy hasonló fényességű legyen, de ez meg F11. Na most, ha megnézitek a képbe, a háttérbe a különbséget, mivel hogy a villamos mindkettőben fókuszban van, kicsit más a fényességük, nem állítottam be tökéletesen. Nézzétek, a háttérbe egy növényt beraktam nektek. Sokkal homályosabb, mint itt. Ha még tovább emelném az F-számot, akkor ez még élesebb lenne, és még jobban kivehető lenne a háttér. Na most mondtam, hogy mutatok erre példát. Ez egy kép, ami F1,8-on készült, és ha megnézzük a hátteret, már ha belenagyítok, amúgy is elég csúnyuska, de a háttér baromira nincs fókuszba. Viszont este mozgó járművel, már pedig itt mozog a villamos, nem nagyon volt más választás, mint az F-számot levenni, ahogy csak tudom. Az expozíciós háromszögnek a harmadik eleme, az úgynevezett ISO. Ezt minél inkább lejjebb veszem, annál sötétebb a kép. Az ISO az tulajdonképpen a szenzornak az érzékenysége. Fel tudok azt hiszem egészen 12.800-ig menni. Nem annyira látványos, de azért egy idő után lehet látni, hogy ráállította az autót, vagy nem mindegy. De azért látványos, hogy egyre fényesebb lesz a kép. Most nem mutatja, de valószínűleg 12.800-on elég csúnyán kisütném a képet. A másik hátránya annak, hogyha emeljük az ISO-t, az az, hogy minél magasabb az ISO, annál több a zaj a képben. Na most ez kamerától függ, hogy meddig tudja jól viselni, meg a helyszíntől is, meg a megvilágítástól is. Azt mondják, hogy a crop szenzoros kamerák, mint például az enyém is, olyan 1600-ig jók. Hát én már tudtam 6400-on is jó képet lőni. Ritka, ahhoz azért szerencse kell. Nézzük az expozíciós háromszögnek a harmadik elemét, az ISO-t. Az ISO az a szenzorod fényérzékenysége, ezt ugye tudod föl vagy levenni. Minél jobban fölveszed, annál zajosabb lesz a kép, viszont annál világosabb is. Azt szenzorra válogatja, hogy ezt mennyire jól kezeli. Vannak olyan szenzorok, amik akár ISO 12.800-on is, ha relatíve zajmentes képet lőnek, azért látszik, általában a full frame kameráknál van ez, még egy crop szenzoros kamera, mint az enyém is, az általában ISO 1600-nál elvérzik. Annyit érdemes még erről a zajról tudni, hogy ez általában a sötétebb, tehát az árnyékoltabb részeken jelenik meg. Tehát ha valamit mondjuk rendesen ki van világítva, mint mondjuk egy metróállomás, és mondjuk ott össze egy 1600-as ISO-val egy képet, az nem lesz annyira zajos, az árnyékokban igen, de a fényes részein nem lesz olyan vészes a zaj, mint ha mondjuk egy villamos részle a kameraerdő közepén. De mondom, ezt embere és kamerája válogatja, hogy mit enged meg magának, ezt mindenkinek magának ki kell tapasztalni. Ez beállítás általában elérhető a telefonokon is, a Pro, vagy a manuális, vagy a haladó üzemmódban esetleg. Mindenkinek ajánlom, hogy tényleg tesztelje le. Egy dolgot még érdemes megemlíteni, tehát ugye én is az Instagramról vagyok itt, na most az Instagramra azért fel lehet tölteni olyan képet is, ami mondjuk gépen úgy nézett ki, mintha odahánytak volna a kijelző közepére, mert az Instagram kicsi mérete miatt annyira nem lesz feltűnő, de ha már úgy valakinek szeretnéd megmutatni és belenagyít, akkor azért ott látszanak hiányosságok, hogyha az ISO-t túl magasra emelted. Na és akkor a harmadik témánk, az pedig a ISO, mint látjátok, ezt 100-on lőttem, és ezt 6400-on, szuper. Ugye meglátjuk, hogy összehasonlítható a kettő. Nem sok különbséget látok, azt nem számítva, hogy a 6004-es egy kicsit fényesebb, így. Azért szerintem akinek élesebb a szeme most is látja, de tesszük azt, hogy belenagyítunk. Hoppá. Na jó lesz ez már.
logóba. Szupi. Látjátok ezeket a kis úgynevezett grainnek hívja az angol, tehát ilyen szemcsés lett a kép egy kicsit. Most átváltunk a következőre. Ez nem teljesen került fókuszba, de nincs a grain. Jöttem még egy képet. Na, ez egy kicsit élesebb. Tehát itt nincs ez a grain. Mondhatjátok, hogy hát jó, de ez nem egy olyan világi nagy dolog. Igen, mert itt volt fény a képen. De ha nincs fényed, akkor ez a zaj sokkal inkább, megmutatom, ilyenné válik. Látjátok? Színbe is össze-vissza. A mozdonyvezetőt vagy a villamosvezetőt se tudjuk rendesen kivenni. És de látszik, hogy ez így nem tökéletes. Na, ennél ma már jobb képeket lövök, ezt csak megtartottam emlékbe. De azóta én is sokat tanultam. És egy hosszú záridős kép, szintén esti a kép. Ezt ISO 100-on tudtam lőni. Az előző azt hiszem 1600 vagy 3200-as volt. Ez se tökéletes, de mint látjátok, sokkal szebb, sokkal élesebb és sokkal kevesebb ilyen színproblémánk van vele, mint az előzővel. És akkor megnézzünk itt még egyéb beállításokat. Autofókusz módszer, ezt most manuálra állítottam, hogy ne ciccegjen itt. Meghajtási mód, egyes kép, sorozatkép, távvezérlős, 2 másodperces időzítő, és időzítővel sorozatkép. Ez a mérési mód, ez az, hogy méri a fényt a kamera. Most ezt egyelőre itt hagyom. Képminőség. Hát ugye itt tudunk róba lőni, róba és jépegbe, és a jépegnek vannak még különböző opciói, majd ezek közötti különbségekről ki fogok térni külön. Ez a beépített vakunak az opció gombja. Ezt sokat nem fogjuk használni, sőt, szinte soha. Ez viszont érdekes, fehér egyensúly. Ahogy változtatom a fehér egyensúlyt, úgy változik a kép melegsége. Mint látjátok, itt egyedit tudok beállítani. Vakura nagyon meleg lesz a kép, sárgás. A fehér fénycsőr egy kicsit sötétebb, és a wolframizor, ami alapból ugye nagyon narancssárga, egy kis kéket tol a képre, ezáltal kicsit kékebb lesz a kép. Felhős megint sárgul, árnyékos még sárgább, és a napfény talán egy kicsit most automatán hagyom egyelőre. És ennyi lenne az összopció, amiről most szeretnék beszélni. Itt még van egy-kettő, de ezek most egyelőre nem lesznek lényegesek számunkra. Remélem így elég látványos volt, megpróbálunk egy jót exponálni ebből. Egy pillanat. Kicsit alacsony. Sőt, legyünk aljas. Hopp. Föl fogjuk venni a záridőt. Az egyik módja annak, úgyhogy ezt a kamerarezgést, vagy bemozdulást elkerülhessük, az pont az időzítő, mert ugye megnyomjuk a gombot, 2 másodperc el fog telni, és ha egy kis szerencsénk van, akár még éles kép is kivehetett belőle. A maradék beállítások közül még a fehér egyensúlyról szeretnék említést tenni. Ha RAW fájlba lősz, tehát ez a szenzornak a nyers anyaga, ez nem pont RAW lesz a számítógépeden, hanem például Canon esetén pont CR2, a Nikon esetén azt hiszem pont NEF, a Sony-nál ARW, tehát ne RAW-t keressetek, hanem éppen amit márkát használtok annak megfelelően. Tehát a RAW fájloknál a fehér egyensúlyt utómunkával is meg lehet változtatni, a JPEG-nél nem. Na most azt még meg kell jegyezni, hogy a telefonok és általában a kamerák is elég jó munkát végeznek automatán
detektálni, tehát elég jól detektálják automatán a körülményeket, napfényre állítják, a fehér egyensúlyt árnyékra állítják, automata üzemmódba általában. Ezt amúgy manuál üzemmódba is általában lehet automatán hagyni, annyi, hogyha esetleg a RAW-ba tudsz lőni, ez pár telefonon elérhető, nem sokon, de amelyiken igen, ott mindenképpen ajánlom, akkor ott azért tudod egy kicsit módosítani. Mondok egy példát. Nem sokára lemegy mostanak, most 6 óra fele járunk itt. 7 fele le fog menni, de én egy kicsit közelebb szeretném a kép hangulatát hozni a naplementéhez, akkor egy kicsit, ha a sárgába eltolom a fehér egyensúlyt, akkor sokkal élénkebb sárga lesz az egész kép, ami által sokkal inkább úgy fog tűnni, mintha már tényleg majdnem lement volna, és a legjobb fények közt lőttem volna a képet. Nem minden képnél működik, de ez egy alapvető trükk, lehet egy kicsit bátrabban kezelni a fehér egyensúlyt. Azon felül, hogy a JPEG-nél elvileg ezt nem lehet módosítani, azért ott is lehet egy kicsit szórakozni vele. Nem egészen ugyanaz lesz az eredmény, de majd erre a RAW JPEG összehasonlítás egy külön videóban ki fogok térni. Akkor az utolsó témánk a fehér egyensúly. Ez nagyjából színhű ez a kép, ha megnézitek. Ez kicsit zöldes, kicsit kékes, tehát itt nem jól állítottam be a fehér egyensúlyt. Ez pedig sárga, szintén nem jó a fehér egyensúly, mert ezt meg kell próbálni minél valósághűbbre, nem feltétlen kell kötelezően ragaszkodni, mint az előbb is elmondtam, a legvalósághűbb beállításhoz. Hogyha a képedet másfele akarod elvezetni, akkor ezzel lehet játszani, de látjátok, hogy ez se az igazi, ez talán. Egyelőre ennyi voltam, gyerekek. Legközelebb, ha jövök, akkor megpróbálok már valami utcai felvételt is hozni. Én nem valószínűleg rajta leszek, most amikor lemegyek boltba, akkor megpróbálom magammal vinni a kamerát, és egy kicsit terepgyakorlatot végezni. Sőt, mivel tudom, hogy nagyon sokan, akik néznek, mobiltelefonnal fotóznak, megpróbálunk egy WhatsApp mobiltelefonos képből eljutni oda, hogy lesz egy relatíve jó mobiltelefonos kép, de aki kamerával lő is tanulhat majd ebből, meg szeretnék egy kicsit a mobilosokra gondolni, és talán első lépésként mobilon talán kicsit egyszerűbb megtanulni ezeket a dolgokat, de nem nagy ördöngőség ez kameránál sem. Addig is, sziasztok!